cserbenhagyásos gázolás történt a csütörtök délutáni csúcsidőben a Könyves Kálmán körúton. Az ismert közösségi oldalon a sebességmérés útinform csoport egy posztja szerint nem csak a gázoló sofőr hajtott el a helyszínről, de senki nem állt meg segíteni az ordító síró anyához és kisfiához. Természetesen megkerestük az ügyben a Bács-Kiskun megyei rendőrfőkapitányság sajtóosztályát. Tájékoztatásuk szerint az ügyben a sofőrrel szemben segítségnyújtás elmulasztása miatt indított büntető eljárást a kecskeméti rendőrkapitányság. Őt gyanúsítottként hallgatták ki a rendőrök. A pontos körülményeket még vizsgálja a kapitányság. Információink szerint a kisgyerek nem sérült meg a balesetben, édesanyja azonban súlyos sérülést szerzett, úgy tudjuk, hogy a vállán. Mindkettőjüket a kecskeméti kórházba szállították a mentők.